Sziasztok, ez lesz a következő projekt. Hát aki offroadozik, annak szerintem ezt az autót nem kell bemutatni. Az első rugóstorok lesznek cserélve, a terepváltó kap egy új közbetétet, a BMW váltóval rajta, a terepváltóval, a kettő közti közbetét lesz kicserélve, meg más lesz a tengely benne. Akkumulátort kell áttenni hátulról a nyomos oldalra a lábhoz, hogy a sofőrülést hátrébb lehessen tenni, meg lehessen dönteni. Akkor ilyen egy-két apróság, hídon van némi hegeszteni való, itt-ott egy kis javítás, lemezelés, váltóbakokat kell csinálni, meg a kuplungot revíziózni, közbetétet megnézni, mert valószínűleg nem jó közbetét, nem pontos, és nem egy tengelyen fut a nyeles tengely, meg a váltó, és beráz gázra, meg olyan, mint a megcsúsznál, elvileg ilyen érdekes hangja van, én nem mentem vele, úgyhogy nem tudom, szét fogom szedni, aztán megnézzük. Megmutogatom nagyjából, hogy mi a helyzet közelebbről, aztán kezdjük is. Na szóval még itt az előbb soroltam a dolgokat, előre be fog menni két bump stop, ezek helyett a gumiütközők helyett. A rugóstagokat azt hiszem mondtam, azok ki lesznek cserélve. 2 darab King rugóstag megy előre. A terepváltó jelenleg hát kicsit így megbuktatva arra lefelé, az új közbetéttel ez fentebb lesz fordítva, és most ott van lent durván a terepváltó, ott, ezzel az alsó bölcsővel egy vonalba. Ahogy fentebb lesz majd fordítva, akkor itt az egész alját fel lehet vágni, mert most az a probléma, hogy a hasalma hamarabb leér, mint a diffi, ugye a portálhíd miatt nagyon magas. Úgyhogy ez a fő oka, hogy fentebb legyen fordítva a terepváltó, és akkor fentebb lehet vágni az egész alját. Innen indult a projekt. A többi dolog az ilyen mellékes fejlesztések, javítások. Ezen kívül még vissza kell lemezelni a váltóalagutat majd, meg az anyósülésnél szabni a konzolt, ugye az akkumulátor az most ott van hátul. Az miatt ezt az ülést nem lehet jobban megdönteni, azonnal át fog kerülni oda, az anyósülés elé, és akkor ezt majd többet fog engedni hátra. A kompresszort kell még onnan a sorokból kicsit lentebb tenni, mert beleér a hátulja az ülésbe. Hirtelen ennyi jut eszembe, de fel vannak írva a kérések, és akkor majd az alapján fogunk szépen sorba menni. Mindenképp váltóval lesz kezdve a dolog, mert annak a váltónak, ami fönt van, annak már megvan az új gazdája, és azt szeretnék vinni, beépíteni. Úgyhogy azzal fogok kezdeni, aztán szépen haladunk sorba. Ja, meg itt a kipufogónál kell még egy hővédőzés, hogy átkerül az akkumulátor, akkor nem melegítse alulról. Új tartókat kell csinálni, és hát nem újat, hanem egyáltalán tartót kell csinálni a tartályoknak. Aztán hirtelen ennyi, ami eszembe jutott, de majd mindent fogok mutatni, meg videózni. Na szóval ez lesz a közbetét a főváltó és a terepváltó közt, ez a 2 darabból van összeillesztve, hogy szerelhető legyen. Alumíniumból van kimarva, illetve van hozzá egy ilyen tengely a terepváltó és a főváltóhoz, meg itt a másik terepváltó, amiből össze kell majd matekolni, meg még van ott is egy vödörnyi cucc. Úgyhogy mindenképp az az első, itt vannak hozzá a visszajavításhoz a festékek, bumpstopok, tartói, a rugóstojoknak a rugótányérjai, meg első lampa. Ja igen, ez is el lett hozva, hogy a bumpstop, hogyha be lesz téve, akkor be lehessen próbálni, hogy biztos elférjen. Mert itt van bent a lámpa. Igazából nem gondolom, hogy aggatni fog, de a tulaj gondos volt, meg előrelátó, és inkább elhozta, hogy próbáljuk be azt is, nehogy utána érjen meglepetés, hogy a lámpa nem megy be. Úgyhogy állok is neki levenni a váltót. Ja, ami még hozzá tartozik, hogy itt meg kell majd merevíteni ezt a fogadólemezt, amire föl van csavarozva a portálnak vagy hát nem is tudom, minek mondjam ezt, nem ökölfej, meg nem is hajtás, nem tudom, aki portállal foglalkozik, biztosan pontosabban meg tudnám mondani, ennek a résznek mi a neve. A hídtökre van felcsavarozva, ez fogadja a hajtását a portálnak, vagy a portálhajtást.
itt kell megmerevíteni tőbe, a csavarozások mellett. Haspáncélt kell megcsinálni alumíniumból, illetve az üléseket hát így felemelve nem fogom tudni megmutatni, de iszonyatosan nehéz szerelni, így a ránézés is az elmondás alapján, úgyhogy azok úgy lesznek megoldva, hogy alulról legyenek csavarozva, hogy versenyen mosáskor akár, vagy akár otthoni mosáskor pikpak ki lehessen venni az üléseket, aztán kimosni az autót. Lekerült a telepváltó, mindjárt szedem is szét. Még a főváltót le kell majd venni, de először terepváltóval szeretnék kész lenni, meg ez is volt a kérés, hogy az mi hamarabb mehessen útjára. Ez helyett a közbetét helyett fog felmenni az az alumínium, amit ott mutattam az asztalon. Ott van. Az megy ide, meg jó pár cucc abba a ládába bekerül ebbe, a terepváltó ebből meg ki. De mindegy, ez így lesz jó, meg így is van kérve, így van kitalálva. Úgyhogy mindjárt bontom szét a terepváltót. Na, szét van szedve a terepváltó. Hogy vagyunk? Ezt a tengelyt kell cserélni benne. Ezt a csoportot, ennek a helyére fog bemenni. Na, sikerült leimádkozni nagy nehezen ezt a kis tengelycsonkot a váltóból. Hát nem volt egy egyszerű szülés, gyárilag van benne egy átmenő furat, és ezzel a csavarral van rögzítve. Itt van benne menet. Hát ezt nem tudom, hogy mikor rakták rá föl a gyárba, de mocskos módon föl volt rohadva. Még így visszarakni se túl egyszerű, tehát még majdnem olyan, mint a zsugorkötésbe is lenne. Na mindegy, 10,3-es furat volt a közepébe. Ez pont az M12 menetnek a magfuratja, úgyhogy vágtam le egy 12-es menetet, és akkor lebírtam húzatni a helyéről. Úgyhogy most már ezt itt megpucolom, meg elkezdem összerakni a terepváltót, azt is eltakarítom előtte, aztán mehet rá az új közbetét, és akkor jöhet vissza a terepváltó. Na, tehát ez a régi darab, ez pedig az új, ez megy a új közbetéttel föl. Ebből ugye belevágtam az M12-es menetet, most meg fogom előzni a problémát, vagy megkönnyíteni a következő szerelést, ha le kell venni. Ebből is bele fogom a középre vágni abba a furatba a 12-es menetet, hogy ha le kell szedni, akkor már ez annyival gyorsabb lesz, hogy csak le kell húzatni egy csavarra, aztán már lenni is van. Elve most volt a terepváltó, elpucolva minden alkatrész, egyedül a tengelyek, nem azt majd féktisztítóval elmosom, mielőtt rakom be a házba. Úgyhogy elméletileg mehet is össze minden, rakom föl rá már a közbetétet is,
2 darab illesztőstítot még kell gyors hozzá csinálni, mert az vagy kimaradt a közbetétnek a csomagjából, vagy nem adtak hozzá, vagy a váltóba kellett volna benne lennie. És a régi közbetétben van is 2 stift, csak bele van hegesztve. Úgyhogy gyors csinálok 2 stiftet, aztán rakom össze. Na, a helyzetek a következők. Felkerült a közbetét, ami érkezett hozzá, meg a hozzávaló persely a váltóba, viszont ami itt van a terepváltóba tengely, az nem gyári, és így nem kompatibilis a közdarabban meg a perselyjel, úgyhogy ez módosítva lesz. Addig is a terepváltót nagyjából beálltettem a helyére, tehát elég szűkek a helyek. A nagyobbik probléma az, hogy az ülés az nagyjából valahogy így lógna ide be. Itt ez már az ülésnek a tartója volt, az el is lett vágva. Le kell fejteni az ülésről a húzatot, szerencsére csővázas ülés, nem üvegszálas. Úgyhogy azt már el is kezdtem, ott van az asztalon az ülés, majd fogom mutatni. Azt faragom meg először, hogy beférjen a helyére az ülés. Valószínűleg ezt itt egészen föl kell vágni így tovább, mint hogy már is van kezdve. Mert a hátsó kihajtása jön majd ide a gardán. És hogyha fel lesz lépve teljesen oda a hátsó híd, akkor oda beleérne, úgyhogy azt is ki fogom vágni. De mindenek előtt az ülésnek a pozíciót fogom belőni, hogyha fölvágom, akkor meg tudjam nézni, hogy az ülést itt hátul is szabni kell ezen a részen, vagy elég csak itt a terepváltónál kivágni a csőből, áthelyezni a tartót, másik átalakítani a csövet, meg visszakárpitozni. Úgyhogy ez az első, azt mindjárt csinálom is, aztán fogom csak bevakozni a váltót, meg megvágni itt ezt a részt is. Itt el is kezdtem lefejteni az ülésről a cuccot. Mindjárt vissza fogom próbálni a helyére, már itt előtte a kárpiton bejelöltem, hogy kb. Meddig kéne fölvágni ebbe a magasságba. Idáig, tehát durván ez a rész fog nekünk innen kiesni. Az azt jelenti, hogy ez a tartó biztosan, hogy volt jelölve. Igen, az most fel van csúszva egy kicsit, tehát durván idáig kellene így kivágni. Meg idáig, tehát ezt a szakaszt kellene innen kivennünk. Ami azt jelenti, ez a cső is ki fog esni, ez az alsó, ez egészen biztosan. Úgyhogy fogalmam sincs, hogy lesz ez így jó. Na, a következő napi rendi pont. Belkerült az ülés, megfaragtam a sarkát, azt majd még fogok rajta itt alakítani egy kicsit, majd megmutatom a kész. Most föl kell vágni itt a padlólemezt, belézereztem, hogy hol kell majd elvágni. A menesztőtárcs ugye elférjen, mert ez szemmeltetően belelógna ide. Úgyhogy ezt felvágom valahol ebben a magasságban, most itt elég mindenféle alakba lett kivágva, csak hogy lehessen próbálni, hogy fog beférni. Ez csak ilyen nagyjából ki lett vágva. Ezt majd valószínűleg itt fönt fogom elvágni ebbe a vonalba. Így körülbelül, és akkor ez egy szerelhető rész lesz, hogyha ki van véve az ülés, akkor kényelmesen le lehessen húzni majd hátra a terepváltót is. Ezt a csövet is ki kell vágni majd hozzá, és valahol így ebbe a vonalba lesz, hogy a gardámnak legyen úgymond egy ilyen hengeres alagút. Egyelőre ez a terv, aztán majd menet közben megláttam, hogy van-e valami jobb opció, vagy jobb meglátás menet közben, de így elsődlegesen ez a terv, úgyhogy darabolom ki itt a váltóalagutat. Terepváltó be van lőve pozícióba. Nagyjából itt van a legszűkebb pont. Arra kell figyelni majd. Egy kicsit most föntebb van engedve, mint ahogy fog állni. Ez talán látszik is itt ennél a rádiusznál. Szóval azért van most így, hogy bevakozom, és kicsit leül vissza a gombakokra, akkor legyen pont itt a csőnek a rádiusza, meg a terepváltóban az a kis rádiusz, akkor legyen központban egymáshoz úgymond. Hogyha majd a bakokon rugózik kicsit föl le, akkor se legyen az, hogy belever a csőbe. Úgyhogy ennek így jónak kell lennie. Most itt kivagdosom nagyjából ezt a lemezt, megrajzolom a terepváltónak a felfogatási pontjait, és akkor az is ki lesz vágva. Rakom fel csőre, bebakozom, és akkor utána fogom felvágni majd az alját, de erről majd úgyis lesznek még részletek. Egyelőre ez az elképzelés így a munkafolyamatban, aztán majd ahogy halad, akkor mutatom. Helyzet a következő, itt még jócskán föntebb kellett vágnom végül, mint amit terveztem, megmutattam. Ide meghajtogattam már a
az új padlólemezt. Nagyjából valahogy így fog állni. Itt meg lesz hegesztve. Meg fönt vissza lesz ültetve, most egy kézzel amennyire bírom oda beforgatni, de ez nagyjából így néz ki, amennyire lehet a menesztőtárcsa körével hajtogat, vagy elkerülje. Itt van egy pár centi, másfél centi hely körülbelül. Itt az elején egy kicsit kell finomítani, nagyjából így fog állni. Nem tudom mennyire adja vissza a videó. Ennyi a hely. Itt a végét majd be kell dolgozni, lemezelni. El fogok itt hagyni, ez a lemez fel lesz rakva. Durván idáig fogom elhagyni. Idáig lesz fix, mármint itt. Ahogy a terepváltót annyival hátrébb lehessen húzni, hogy lebírja jönni. Onnantól attól vonalta durván előrefelé, meg csavarozható lesz ott belül majd a lemez, meg ott ilyen nagyon mindenféle alakú lesz, úgyhogy ez lett a megoldás. Hát az ilyen mindenféle alakba van hajtogatva, hogy elférjen. Egyszer megtörik az üléstövébe, utána elkezdi kerülni a menesztőtársat, utána meg van benne egy ilyen lépcső oldalról nézve. Úgyhogy ez lesz a megoldásunk. Na, át lett faragva az ülésnek ez a sarki része, már le van festve, hogy száradjon, hát ennyit le kellett csapni belőle, hogy elférjem. Meg átkerült ide lentre egy tartó, a másik hátul az gyári. Úgyhogy ha megszáradt a festék, akkor elkezdem rá visszahajtogatni a kárpitot. Közben a kocsiba itt mindjárt mutatom, bemegyek alá. Na, szóval ki lett vágva itt a padlólemez, amennyire ki kellett. Jócskán bele kellett szabni. Na mindegy, volt itt egy ilyen üléstartó itt előrébb, ezt hátrébb kellett tenni, mert itt már a terepváltónak aggatna a lehúzáskor. Úgyhogy ezt átraktam hátra. Még itt fölülről is kap majd egy-egy talpat a lemez belső oldaláról. Jelbe is összehegeztem. Meg ide megy fel ez a lemez. Valahogy így, körülbelül. Hát ezt kézzel amennyire bírom odarakni, de mindegy, azt hiszem ezt nagyjából már mutattam is, így fog állni. Itt még fönt ki kell vágnom ezt a lemezt, egészen a csőig, ezt majd belülről fogom csinálni, hogy hozzáférek, és akkor végig lesz itt a csövön varva ez az új lemez, meg itt lent élben, hátul kell még majd egy kicsit dolgozni rajta, ezt a sarkot meg majd hozzávágom itt ehhez a hátsó ívhez, hogyha már be van hegesztve a helyére. Úgyhogy ez elvileg ennyi, innentől előrefelé, meg erre ez végszerelhető rész lesz. Jobban hozzá lehessen férni a váltóhoz, hogyha szerelni kell, a felső csavarokat körbe meglazítani. Azt meg lehet majd oldani föntről is, úgyhogy igazából ennyi a helyzet. Lehetne behegeszteni a helyére, az a nagy baj, hogy a CO-palack kifogyott, úgyhogy csak holnap reggel fogom tudni ezt behegeszteni, hogyha elmentem palackot cserélni. Aztán igazából annyi, most még körbenézem, mi az, amit esetleg hegesztés nélkül meg tudok csinálni, és akkor ha semmi, akkor már ennyi. Bekerült az ülés a helyére, meg fölhefteltem ide az új váltóalagútnak a lemezét. Az üléskonzol is elkészült, bár az annyira nem látszik innen, szerintem normálisan, majd a kint az ülés megmutatom. Természetesen körbe van csiszolva itt belülről, meg lepucolva föntre is a csőről, hogy föl lehessen normálisan hegeszteni, ne a festékre kelljen fölvarni. Úgyhogy ennyi az ülés helyén. Helye az ugyanott van, mint volt igazából, és került megoldani így. Úgyhogy most kiveszem az ülést, aztán csinálom itt a váltóalagútnak a folytatását, majd a terepváltót mindjárt visszarakom, hogy azt körbebírjam ott lemezelni. Aztán ennyi. Mutatom, ha kész vagyunk, vagy lehet, hogy közben is lesz egy körös rész, azt még nem tudom, majd meglátjuk. Na, belebenzeltem a fix részt. Most jöhet ez a szerelhetős rész. Itt viszonylag jól benyúlik a kaszniba, plusz még ide ebbe a felső furatba jön a összkeréknek a kapcsolókarja, úgyhogy ott fölötte kell menni jócskán, egy ilyen 4-5 centivel.
Ez miatt kellett az ülést is vágni, mert ugye itt jön kb. Így az ülés. Itt van így elcsapva a sarka, mert ez nagyon balog így. Ezt a csövet még innen kiveszem, meg ide följön előre a hülyeséget mondom, ide nem az összkerék kapcsolója, hanem a felezőnek a kapcsolója, illetve ide jön még előre az összkeréknek a kapcsolója. Úgyhogy ezt még mindjárt ide felrakom, hogy az is szem előtt legyen, meg ne legyen elfelejtve, lemezelésnél figyelembe tudjam menni. Aztán ki kell találni valamit, majd mindjárt felrakom, aztán hogy fog tudni itt menni a lemez, vagy hogy ilyesmi. Készült a váltalagútnak a borítása. Kapott egy sor kittet, mert elég sok helyen látszott rajta a görbítgetésnek, meg a kocogtatásnak a nyoma, meg a hegesztések. Belülről ez több cikkből van összerakva. Aztán az a váltalagútból lesz, nem tudom, azt szerintem nem fogom kigittelni, nem is nagyon fog látszani igazából. Max kap egy szórógittet, vissza lesz csiszolva. Ez az oldal ez viszont ugye bent a utastérben van, úgyhogy ezt mindenképp szerettem volna, hogy ki van kittelve. Úgyhogy kapott egy sor finomat, vissza lesz csiszolva, aztán szerintem igazából annyi is. Nyilván nem egy metálfényezés lesz, meg nem kell tökéletesnek lennie, de azért csak nézzen ki valahogy. Meg ugyanígy bent ott bent a padlóremez, ami be lett hegesztve, az is kapott egy sor kittet a hegesztéseknél, aztán úgyhogy ezt ha megszáradt visszacsiszolom, szóval aztán lesz festve. Elérkezett a pillanat, hogy fel kell vágni a hasát, a váltó a helyére beállítva, az ülés melletti lemez megcsinálva, ülés tartó megcsinálva. Úgyhogy most már fölvágom, és akkor azt berakom az új csövet, ahhoz fogom csinálni a terepváltónak a bakját. Ennek az alsó síknak itt tök jól fut a váltó, meg a terepváltója, meg a főváltó alja tök jól fut egy síkba végig. Úgy lőttem be, hogy a cső majd itt tudjon elmenni a terepváltó alatt, hogy védje maga a váltót is. Akkor is lesz még egy haspáncél, de itt fog alatt elmenni a cső, azon lesznek a tartófülek ide a váltónak a illesztési pont, vagy az összecsavarozási pontjaira fölkötve. Úgyhogy hát egy pár óra vagdosás, aztán jelentkezek. Ez gyorsabban ment, mint gondoltam. Sikerült ledarabolni, ami pont fordítva állt, hogy hiába mutatom, így át. Nem is lényeg igazából. Ennyit sikerült levágni az aljából, hogy jó legyen. Ennyi maradt, itt ezeket a csöveket még hát innen hátulra talán meg bírom mutatni, hogy vissza fogom nolcsolni mindegyiket. Alulról kap egy új csövet, amit úgy tervezek, hogy egy full egyenes cső lesz betéve, és be lesz végelve, a cső ebbe a szögbe el lesz vágva, tehát ahogy így lesz alatt a cső, az is el lesz vágva ebbe a szögbe, lesz beletéve egy dugó, de lesz vége, hogy alulról kap ütést, akkor ne bírja összeütni a csőnek a végét. Tehát igazából ennél a magasságnál 15 mm-t fogok belenúcsolni, az azt jelenti, hogy ilyen 25 mm-rel lentebb lesz a hasa még a teljes alsó síkja. Ez a kipufogó miatt is szükséges lesz, hogy azt se kelljen föntebb tenni, meg igazából nem is lehet, mert ott nem férne el a cső miatt. Úgyhogy elvileg a kipufogó sem lesz alacsonyabban. Most látszik is, hogy itt lesz, idáig lesz felvágva. Innen jön még le 25 mm, az a kipufogó alsó síkja alatt lesz egy nagyon picivel. Ez mondjuk a kipufogó még a legkevesebb, de sok minden más miatt sem lehetne föntebb vágni a hasát. Így is szerintem brutál hasmagassága lesz, autónak kíváncsi leszek rá, egy ilyen 6-7 cm-re lesz magasabb az előző verzióhoz képest, ahogy méregettem. Úgyhogy ja, darabolom ki a másik oldalt, és hát itt talán visszaadja, hogy most ott van fönt a hasa. Eddig meg itt volt az alsó síkja. Úgyhogy darabolom ezt a felét, és aztán majd nócsolgatok, de arról lehet, hogy nem lesz videó, kis részlet. Magára a nócsolásról nem, már csak arra, amikor teszem be csövet.
Van darabolva ez az oldal is, a másik oldal is, de most már majdnem éjfél van lassan, úgyhogy már ennyi. Ez már a holnapi nap munkája lesz a köszörügetés. Az a helyzet, hogy itt az autónak ez a fejlesztése vagy építése, nevezzük bárminek, ez ilyen egy videós tartalomnak indult, de annyi minden jött itt menet közben, ami a korábbi építésekben adott ilyen figyelmetlenség, meg hibázás, meg a módosításból kifolyólag átalakítást plusz beigényelt meló, hogy ez egy videóban iszonyatosan hosszú lenne, úgyhogy 2 rész biztosan, de még az is lehet, hogy 3 részt is fel fog ölelni, mire ez az autó kész lesz. Úgyhogy folytatódik hamarosan, sziasztok! Engine a kaput, ezt ki kell innen vágni.